Csokás István, a téli tücsök meséi. A téli tücsök kimászott a terepszínű hátizsák bal zsebéből, elgyalogolt a székig, felugrott rá, onnan az asztalra pattant, és megállt az írógép előtt. Az írógépet senki nem használta, csak a téli tücsök. A fehér papíron nem volt más írás, ugyanis a szoba gazdája elutazott. A téli tücsök csak annyit tudott, hogy nappal nincs senki a szobában, éjszaka meg nem látott senkit, mert sötét volt, és különben is aludt. Néha tűnődött, ki lakhat még ebben a szobában. Gyanakodott, hogy talán az, akiről a bohócos mosolyú arcképet rajzolták, amely a falon lógott, de biztosat nem tudott. Eleinte, amikor felkerült a terepszínű hátizsákban a szobába, sokat töprengett rajta, hogy hova is került, kikkel is él együtt. De mostanában, mikor minden gondolata a szigeten járt, mostanában már nem töprengett annyit rajta. Akárki lakik is a szobában, most nincs itt. Egyedül vagyok. Magányos, téli tücsök. Sóhajtott. Majd felugrott a billentyűre, ettől egy kicsit vidámabb lett. A billentyű lenyomódott, a kar rácsapódott a fehér papírra. A téli tücsök felmászott az írógépre, s kíváncsian megnézte az új jelet a fehér papíron. G, ez volt a fehér papíron. A téli tücsök tűnődött, mire is emlékezteti őt ez a fura jel a fehér papíron. Mire is, mire is. Az írógép tetejéről kinézett a fehér, behavazott világra, s eszébe jutott, hogy mire emlékezteti a fura jel a fehér papíron. Hát persze, a tüskés hátú sünre, amikor elnézte a naptárt. Izgatottan lemászott az írógépről az asztalról a székre, a székről a földre, s elbaktatott a zöld heverőig. A zöld heverőn sétálgatva felidézte a tüskés hátú sünt, aki elnézte a naptárt. Mert nyár volt, szikrázott a napsütés a levélhátán, a folyó tükrén, a fűszálak élén legördülő harmadcseppeken. Mondom, nyár volt, és senki nem értette, hogy egyik napról a másikra eltűnt a tüskés hátúsűn. Összegyűltek a sziget lakói a nagy fa alatt, amelynek tetején a mókusok hintáztak, s izgatottan tárgyalták a tüskés hátú eltűnését. Nézzük meg a kidőlt öreg fűzfánál! Rikantotta a legkisebb ugrifüles a nyúlcsaládból. A többiek bólintottak, s elballagtak a sziget végébe a kidőlt öreg fűzfához. A sikló kígyó csodálkozva mászott ki a kidőlt öreg fűzfalól. Mit keresztek? Sziszegte. A tüskés hátúsünt, mondta a sántaegér. Nem láttad? Nincs itt semmiféle tüszkész hátúszűn, sziszegte a sikló kígyó. És miért keresztitek? Mert eltűnt, hümmögte a vakondok. Azért keressük, mert eltűnt. Nem mászott fel valamelyik fára? Kérdezte a sikló kígyó. A mókusok a fejüket rázták. Nem láttuk egyik fán se, különben se volt szokás a fára mászni, mondták. És nem bújt a föld alá? Kérdezte tovább a sikló kígyó. A vakondok a fejét rázta. Nem láttam sehol a föld alatt, mondta hümmögve. A sikló kígyó tanácstalanul nézett a többiekre, azok meg vissza rá. Hát, ha a föld szemnyelt el és a fák tetején szinc, akkor itt kell lennie a földön, állapította meg végre a sikló kígyó. A többiek megkönnyebbülten fellélegeztek. Hát persze, akkor itt kell lennie a földön. Elindultak hát mindnyájan, beleértve a sikló kígyót is, hogy megkeressék a tüskés hátúsünt. Mentek, benéztek minden bokor alá, zsombékba, nádtövébe, de nem találták a tüskés hátúsünt. Már a sziget másik végében jártak, elhagyták a nádiverép fészkét is, mikor a legkisebb ugrifüles a nyúlcsaládból felkiáltott. Jaj! Mit jajgatsz? Kérdezték a többiek. Megszúrta valami a talpamat, mondta a legkisebb ugrifüles, és a talpát tapogatta. Hol? Kérdezte a sikló kígyó. Itt! Mutatott a talpára a legkisebb ugrifüles. Nem úgy értem, mondta a sikló kígyó, hanem hogy mutasd meg azt a helyet, ahol megszúrták a talpodat. Hiszen mutatom, mondta méltatlankodva a legkisebb ugrifüles a talpára mutatva. Én még ilyen buta ugrifüleszt nem láttam, morgott a sikló kígyó mérgesen. Azt hiszem, te vagy a legbutább ugrifülesz a szigeten. Az ugrifüles megsértődve abba hagyta a talpa nyomogatását, tapogatását. Miért vagyok én a legbutább ugrifüles? Dohogott. De senki se figyelt rá. Mindenki a sikló kígyót nézte, hogy óvatosan előre kúszik a sziget másik végébe.
Azután a siklókígyó megállt egy levélhalom mellett. Szejtettem, mondta. Mit sejtettél? Kérdezték a többiek. Hogy elnézte a naptárt, mondta a siklókígyó titokzatosan. Ki nézte el a naptárt? Kérdezték a többiek. Hát a tüszkész hátú, mondta a siklókígyó. Honnan tudod, hogy elnézte? Kérdezte a sántaegér. Onnan tudom, hogy itt alszik, elkezdte a téli alvást, pedig még nyár van, sziszegte a siklókígyó, és széttúrta a levélhalmazt. Hát a levélhalmaz alatt ott aludt a tüskés hátú, illetve már nem aludt, álmosan pislogott és dünnyögött. Ki az? Mi az? Miért nem hagytok aludni? Kérdezte pislogva. Azért, mert még nincs itt a tél, még nyár van, sziszegte a fülébe a siklókígyó. Elnézted a naptárt, ugye? A többiek örvendezve állták körül a tüskés hátút. Már mindenütt kerestünk, mondták a mókusok. A tüskés hátú csak pislogott álmosan, és tovább dünnyögött. Azt mondjátok, hogy nyár van? Kérdezte. Azt, mondták a többiek. Nyár van, süt a nap. Hát akkor valóban elnéztem a naptárt, dünnyögte a tüskés hátú. A legkisebb ugrifüles nyomakodott előre. Mindnyájan ránéztek, hogy mit akarhat. A legkisebb ugrifüles visszanézett rájuk, s így szólt. Kitaláltam egy verset! Egy verset? Ámuldoztak a többiek. Mondd el! Biztatta a vakond. A legkisebb ugrifüles nagy levegőt vett, és elmondta a verset. Tüskés hátú barátom, merre jártál, mondd a nyáron? Itt az ősz a lomb lehúlt már, most látlak, hogy előbújtál. Körmöd kopog, eliramlasz, vigyázz, itt a tél, te mamlasz, de a sün nem jön zavarba, belebújik az avarba. Mindenkinek nagyon tetszett a vers, még a tüskés hátúnak is csak annyit mondott, hogy jó van, mindenkivel előfordulhat, hogy elnézi a naptárt, majd hozzátette. De azért szép volt, és köszönöm, hogy versbe foglaltál. A legkisebb ugrifüles úszott a boldogságban. Na látod? Mondta a siklakígyónak. Nem is vagyok olyan buta. A siklókígyó nem válaszolt, visszasiklott a sziget végébe a kidőlt öreg fűzfa alá. A többiek meg közrefogták a tüskés hátút, és kérdezgették. Álmodtál valamit? Mit álmodtál? A tüskés hátú elgondolkozott, majd így szólt. Nem álmodtam semmit, mert éppen, hogy elaludtam, és már is fölébredtem. És kiszedegette a tüskéjéből a leveleket. A téli tücsök lemászott a zöld heverőről, és azon tűnődött, hogy miért nem álmodott a tüskés hátú sün semmit. Igaz, hogy rögtön felébresztették, de azért egy kicsit álmodhatott volna. Belebújt a terepszínű hátizsák bal zsebébe, megszagolta a vászon gyengülő zsája illatát, és elhatározta, hogy ha elalszik, valamit álmodni fog, valami szépet, mert olyan jó álmodni. Mire idáig jutott gondolatban, el is aludt. A mesét felolvasta Konecsné Helga.